És iskola, harmadik rész. De itt látható, a sima szemekkel kötöttem 3 sort, most pedig a fordított kötést fogom megmutatni, hogy hogyan kell a fordított szemet kötni. Rátekerem az ujjamra a fonalat, és fölülről beleszúrom a szembe a kötőtűt, és tekerek a fonálon egyet, rátekerem, és áthúzom. Aztán ugyanígy fölülről a fonalszárba áttekerem, és átemelem. És ezt nevezzük a fordított szemnek. És ezt így szépen végig kell kötni. Érdemes először ezt gyakorolni, mielőtt nagyobb munkába kezdenénk. Ennek majd máshogy fog kinézni a kép. Egyébként nekem sokkal jobban tetszik ennek a mintája, mint a másiknak. Még egy sort mutatok, tehát előre vezetem a fonalat, fölülről beleszúrom, és áthúzom. Még egyszer bemutatom, fölülről áthúzom, és átemelem a másik kötőtűre a fonalat. Lassabban is megmutatom, fölülről áthurkolom, átemelem, és az utolsót csak átemelem a végén.